Nagyon szeretettel köszöntök mindenkit Tortoma Önképzőkör ráadás előadásán, az 565. találkozónkon. A ma esti találkozó keretében egy kötet bemutatására kerül sor. Holnaptól tegnapig a szerzője Benedek Tibor, kisbaconi hadapró őrmester, akinek a második világháborús naplója került kiadásra, és ennek lesz a bemutatója ma. Nagy szeretettel köszöntöm körünkben Benedek Farkas Pétert, a Kisepsiszentgyörgyről érkezett, és a szerző fia, illetve Benedek Huszár Botondot, aki Marosvásárhelyről érkezett, és a szerző unokája. Ugyanakkor utoljára, de hasonlóan nagy tisztelettel köszöntjük körünkben Király Istvánt, aki a Marosvásárhelyről érkezett, és a Mentorkönyvek kiadó igazgatója. És akkor a szót Király Istvánnak adnám át szeretettel. Van nekünk egy elvünk a Mentorkönyvek kiadónál, közkincsé tenni minden egyes olyan kéziratot, ami a magyarságunkról, a kultúránkról szól, a hovatartozásunkról szól, a világban való elhelyezkedésünk, Európában való elhelyezkedésünkről szól, és ha más nem, ez a kötet élő és egyenes példája annak, hogy hol tartunk mi, hol tartottunk akkor, hol tartunk ma, és azt hiszem, hogy jelen pillanatban semmi sem tud időszerűbb lenni, mint ez a kötet. És az eddigiekhez most egy kicsit rendhagyóban Botondot kérem meg, hogy erről meséljen. Tehát az útja ennek a könyvnek úgy indult el, hogy ugye én nagytatámat nem ismertem, és akkor rendszeresen kérdezgettem édesapámat, hogy akkor ki is volt ő, hogyan élt, hogyan viselkedett, mit képviselt ő, és akkor édesapám néha beszélt róla, de nem túl sokat, illetve nagymamám Benedek Erzsébet. És 3-4 évvel ezelőtt, amikor én úgy igazából beleástam magam a családfakutatásba, illetve hogy felfedezzem a rokonságot, megismerjem erdővidéket, és ugye én szerencsésnek mondhatom magam, hiszen visszacsatolódtam erdővidékhez, Kisbaconhoz, ami nekem nagyon fontos, és szerves részévé váltam ennek a közösségnek. Akkor úgy gondoltam, hogy akkor édesapámról egy kicsit beszélgessünk Benedek Tibor nagyapámról, hiszen ő a kisbaconi közösségnek igen aktív tagja volt, illetve egy baróknak is, hiszen itt dolgozott. És akkor édesapám azt mondta, hogy a legjobban akkor tudom őt megismerni, hogyha elolvasom a naplóját, és így került akkor a kezembe a nagyapám naplója, és én ezt a könyvet akkor ugye már itt ezt a naplót elolvastam, és hosszasan beszélgettünk arról édesapámmal, hogy olyan gondolatokat, olyan érzelmeket, olyan dolgokat ír le, amit esetleg szélesebb körben is érdemes volna kiadni. És akkor ugye hát ez a napló ugye saját élményeken alapul, és a fronton történtekről számol be nagyapám, eleinte nagyon pontszerűen, tárgyilagosan, aztán ahogy halad előre és kezd belejönni a naplóírásba, akkor felfedi magát, hogy akkor mit is jelent számára a magyarság kérdés, a hit kérdése, a szülőföldhöz való ragaszkodás, és így tudtam őt igazán megismerni. Na most, hogy a teljesebb legyen a könyv, én megkerestem Berekméri Árpád Robert hadtörténészt, és ő egy nagyon komoly kutatást végzett Tibor nagyapámmal kapcsolatban. Felkereste a hadtörténész kollégáit Budapesten, a Hadtörténeti Múzeumot, és rengeteg anyagot gyűjtött össze Benedek Tibornak a századáról. És akkor ő segített abban, hogy azokat a részeket, ahol mondjuk egy kicsit tömörebben fogalmaz nagyapám, vagy szárazabban, hogy segítse az olvasót abban, hogy mi is zajlik igazán a fronton, és hogy akkor éppen abban a pillanatban hol van nagyapám. Úgyhogy így közösen 3-an dolgoztunk ezen a könyvön egy évet, körülbelül egy évet, és így született meg ez a kötet, amit itt most önöknek bemutatom. Mit kell tudnunk Benedek Benedikti Huszár Tiborról?
Édesapám eléggé hamar elkerült Kisbacokból, tehát mindjárt, ahogy felcseperedett és eldöntötték az öregek, hogy már pedig a gyereknek tovább kell tanulnia, mert eszes, akkor Sepsiszentgyörgyre került a Mikó kollégiumba. Mikó kollégiumban nőtt fel, rányomta a bélyegét a kollégium az egész létére. Tehát édesapám egy borzasztóan rendszerezett, rendszerető, kimért, halk ember volt, és itt elviccelődtünk, hogy mindig rendruhába járt, és mindig nyakkendőt hordott, borzasztó nehezen vált meg ettől, úgy hozzá tartozott a biztosához de hát ez azért volt, mert már kisdiákkorától így kellett neki megjelennie. A könyvvel kapcsolatban csak azt szeretném elmondani, hogy az én gyerekkoromban például, és itt fiatalabbak vannak mindenki, a háborúból visszatérő katonák nem nyilatkoztak, nem nagyon nyilatkoztak. Érdekes módon nekünk, erdélyi magyaroknak vannak, még talán most is élnek ezek a tabu témáink, hogy nem beszélünk Trianonról, az én kölyökkoromban nem beszéltünk Trianonról, mert nem volt jó, hogyha arról beszéltünk, sőt, azok a katonák, akik visszatértek a háborúból, túlélték a háborúnak a borzalmait, azok a hivatalos szemléletnek megfelelően hortista katonáknak számítottak, ami megint nem volt egy pozitívum, úgyhogy erről megint nem beszéltek, csak szűken a családba. A szűken a családba érteném úgy, hogy amikor én 1970-ben találkoztam tulajdonképpen ezzel az egész naplóval, mert akkor édesapám úgy értékelte, hogy már meg tudja osztani velem ezt a gondolatot, ezt a naplót, mert nem fogom elfecsegni az utcán, és nem lesz ebből egyéb probléma. Én annak idején csüngtem a édesapámnak az elbeszélésein, és valahogy úgy átéltem az egészet, ami vele történt. Hosszú út volt, gyötrelmes út volt, és sajnos olyan komoly egészségi problémákkal tért vissza a háborúból, amiből sosem tudott megszabadulni. Baróthoz is kötődik különben, mert amikor visszatért a háborúból, akkor még eleinte elnézték az úgymond szakembereknek, hogy vezető beosztásokat elfoglaljanak. Édesapám közgazdász volt, és a Marosvásárhelyi Banknak volt az igazgatója, és akkor a szülei, akik már öregedtek itt Kisbaconba, meggyőzték, hogy jöjjön valamivel közelebb Kisbaconhoz. Így került Barótra. És Baróton úgymond ő alapította a Román Nemzeti Banknak a fiókját, ő indította itt el, aztán innen... Ez hányban történt? Hát ez az 50-es években. Az 50-es években. Innen aztán Sepsiszentgyörgyre került, de már Sepsiszentgyörgyön már utolérte minden, ugyanis közben nagyapám még felkerültek a kulák listára, jó nagy cirkuszok voltak, 54-ben vették el a birtokot, nagyapám nem is tudott megbékülni vele, úgyhogy elég sok probléma volt. Miért ragaszkodtam ennek a naplónak a kiadásához, hiszen olyan történetek, olyan érzelmek, érzések vannak megfogalmazódva benne, amihez nagyon sokan tudnak kötődni. Hiszen nagyon sok erdélyi magyarnak, vagy nagyon sok családban mindenkinek volt egy nagyapja, aki ezeket a hasonló borzalmakat átélte, viszont nagyon kevesen írták le. És úgy gondoltam, hogy ha például egy fiatal a kezébe fogja ezt a naplót, akkor egy kicsit vissza tud tekinteni, hogy milyen korszakban éltek. Én úgy tartom, hogy az akkori erdélyi magyarok, az erdővidékiek is nagy túlélők voltak. És hogy ezt tudhatja meg egy fiatal, hogy akkor ez mit is jelentett. És ugye egy figyelmeztető intőjel is, hiszen azokat a dolgokat, amiket megfogalmaz Benedek Tibor ebben a naplóban, azok ma is aktuálisak, hiszen a környékünkön, körülöttünk háborúk vannak, és
bizony, hogy azokat, amiket leírok, néha meg is lepődöm, hogy mennyire most is aktuális, és hogy továbbra sem tanultunk semmit a történelemből, és hogy ismét ciklikusan megtörténnek azok a dolgok, amik akkor is megtörténtek, és egy nagyon veszélyes időszakban élünk, ahol oda kell figyelnünk arra, hogy valahogy megtartsuk ezt az egyensúlyt, a békét, mert ha nem, akkor ismét borzalmak jöhetnek, tehát ez történhet, és hogy ezt próbáljuk akkor kivédeni. Ő szerintem ezért is fontos, hogy amit leírt, akkor ez egy ilyen intőjel is lehet akár, és ha más naplók is, hát hasonló naplók vannak azért még, ha jól tudom, akkor pont van egy másik napló, amivel nagyon jól összefésülődik a története, hiszen a Berekméri Robert mondta, hogy van egy századosnak egy naplója, ugye? Gödöllői. Igen, egy gödöllői, akinek van egy hasonló naplója, és hogy milyen érdekes, hogy a százados szemszögéből ugyanazon a fronton, ugyanabban a utásszázadban, hogy ő hogy élte meg ezeket a történeteket, és akkor ehhez csatolódik nagyapámnak a története. Ugye ő egy hadapró dőrmester volt, tartalékos tiszt, és hogy akkor ez a kettő milyen szépen kiegészíti egymást. Úgyhogy talán azt is így érdemes, hogy a kettőt ugye együtt elolvasni, hogy akkor hogy látta egy alacsonyabb rangú tiszt, illetve hogy látta egy százados az akkori helyzetet. Te végig is jártad ezt a... Igen, ugye édesapám nem mondta azt el, hogy végül is nagyapám Brassóban halt meg, illetve hogy zárójelként azért elmondom, még a Baróthoz való kötődés az úgy is történt, hogy itt ismerte meg nagymamát. Itt ismertem meg. Tehát itt ismerte meg nagymamámat, itt lettek ők egy pár, és abból lett a család. Benedek nagymamámnak volt 2 gyereke már, úgyhogy édesapámnak van 2 féltestvére, de nagyapám ugyanúgy szerette őket, mint a saját édesgyermekei, úgyhogy Barott egy nagyon fontos helyszíne volt a családnak, ide kapcsolódott nagyon szorosan. Na most az zárójel bezárva, az utam az úgy történt, hogy elmentem Brassóba nyilván a temetőbe, és akkor úgymond egy picit beszéltem vele, hogy itt vagyok, és akkor a naplód alapján bejárnám én ezt az utat. És nagyjából hát nyilván nem voltam még minden helyszínen, de azért elég sok helyszínre elmentem, és elmentem egészen Stockerauig, ahol a lágerbe került, és ahol a napló végül is zárul, és megkerestem a helyszínt, és bejártam a helyszínt, és érdekes módon, hogy te azt mesélted nekem, hogy cement lakokon aludtak, nagyon nehéz körülmények között, és én azt az erdőben, ahol most ez a tábornak a helye megvan, megtaláltam. Úgyhogy egy fantasztikus élmény volt az, hogy itt lehetett valahol nagyapám, itt szenvedhette el azt a periódust, és akkor úgy éreztem, hogy nagyon erősen kötöttem hozzá, hiszen azt mondtam, hogy nagytata, bejártam az utadat, itt vagyok, és akkor így bezárult ez a kör, és így úgy éreztem, hogy visszakaptam nagyapámból egy részt, hiszen azért a te mesélésed alapján is, meg a Benedek nagymamámnak ugye mesélése alapján azért nagyon sok mindent megtudtam nagyapámból, és erről beszéltünk is, hogy a könyvben is az egyik nagyon fontos dolog az, hogy nagyapám soha nem vádaskodott, úgymond nem volt benne harag, hanem ezeket a megélt élményeket, vagy ezeket a szenvedéseket ő úgy dolgozta fel, hogy befele fordult, és próbálta leírni, megfogalmazni ezeket a gondolatokat, és nem vádaskodott soha, ugye nem állt be a nyilasok közé, nem állt be a nácik közé, nem állt be a kommunisták közé, hiszen ő nem hitt az ideológiában. Ő az emberekben hitt, a családban, a közösségben, az Istenhitben, és ezek vezették őt végig az élete során, de javíts ki, hogyha nem így van ez. Így van. Alapértékek voltak
tisztesség, a becsület, tehát ebben nem ismert kompromisszumot. Tehát itt nem volt. Ilyen szempontból borzasztó merev volt. Tehát az adott szó volt, akkor ha valakivel kezet fogtunk és megírtunk valamit, ezt be kellett tartani még akkor is, hogyha vele döglöttünk, és ilyen ember volt. Tehát ilyen szempontból nagyon merev volt. Rettenetesen ragaszkodott például Kisbaconhoz. Sepsiszentgyörgyre került, mint említettem, ott már akkor utoléri a titkosszolgálat és állandóan zaklatták, addig, amíg a 70-es években jött egy enyhülés, 69-70-ben, és akkor 69-70-ben felajánlották neki, hogy a Brassói Nemzeti Bankhoz kerüljön, és ilyen 6 megyének a nemzeti bankjait ellenőrizte, és szívesen elvállalta, mert hát nem szívesen mondom, de Sepsiszentgyörgyön azok, akik zaklatták, azok mind magyarok voltak. Tehát kommunistákról beszélek, ez nem volt egy szép dolog, erre nem mennék bele különösebben. Így került aztán Brassóba, édesanyám brassói volt, és akkor ott volt egy hatalmas gyümölcsöse édesanyámnak, és akkor úgy felébredt benne megint a kisbaconi gazda. Úgyhogy mi gyakran jártunk, és édesapám nyírta a fákat, meg úgy élvezte, nagyon szerette. Kisbaconban elég gyakran jártunk, sőt, főleg engem minden vakációban szépen felhoztak Kisbaconba, és ott együtt szórakoztunk. Szülőföldhöz való ragaszkodás, Kisbaconhoz ragaszkodás, Baróthoz, Erdővidékhez nagyon sok nehéz pillanatban átsegítette azon, hogy túlélje a háborút. Tehát, hogy tehát abban menekült, gondolom én, az adott szőnyegbombázásokkor, vagy ugye, ahogy mondta a Berekméri Robert is, hogy az ő utánszázaduk volt elől a fronton, tehát ők kapták az első golyókat. És ha a végén voltak, akkor ők kapták ugyancsak a golyókat. Tehát, hogy ő egy folyamatos ilyen helyzetben volt. És amellett, hogy ugye az élete nyilván a háború miatt veszélyben volt, az, hogy ő tartalékos tiszt volt, az rátett még egy lapáttal, hiszen nagyon sok tisztet az idők során, vagy a háború során megöltek, vagy hadbíróság elé állították, főleg aztán a háború vége fele. Úgyhogy most nagyon sok szerencsével élte túl ezt a háborút, de ehhez kellett az, hogy ő ugye tudjon egy kicsit elmenekülni a saját világába, és akkor közben a naplójában bejegyzett gondolatokat azzal kapcsolatban, hogy ő hogy érzi magát, és akkor folyamatosan visszagondolt Kisbaconra és Erdővidékre. És akkor például szeretnék felolvasni egy részt, Nyitrabányán volt, és a következőket írja. Második ünnepen református úrvacsoraosztás. Elkések, de Tibit beráncigálom a katolikus templomba. Különleges boltozat, fafedélzet. Az oltár közepén központiasan két oldalt padok, szóval egészen elütő berendezés, mint felénk Kisbaconban. A legjobban a himnusz hat meg. Míg énekelünk, érzem, mint soha máskor, mennyire nekünk írt a kölcsei, s hogy soha nem volt aktuálisabb, mint éppen ma idegen földön sors üldözötten. De hogy mit is jelentett neki a magyarság? Hát itt van egy rész a naplójában, ezt már 1945-ben írja, hogy ez az a fiatal Magyarország, melynek ha szava lehetett volna, talán minden másképp történt volna, s ha szava lenne, talán minden megváltozna. Én remélem, hogy itt az idegenben végre meg fogjuk érteni, és meg fogjuk tenni, hogy a hazáért mindent, a haza mindenek előtt. Csak egy a baj, hogy mindazt, minek különösen építő hatása lehetne, ami fölemelhetne, és ebből a letargiából kiránthatna egy nemzetet, egy hadsereget, mindezt a tömeg csak harmadkézből kapja, és hatása kiáltó szó a pusztában. Tehát, hogy ő ilyeneket fogalmazott meg, és ebből is látszik, hogy neki mennyire
fontos volt a magyarságtudat, a nemzethez való ragaszkodás és a szülőföldhöz való ragaszkodás. Azt fontosnak tartom elmondani, hogy ha majd végigolvassák ezt a naplót, akkor ebből kitűnik az a lelki válság, amin akár ő is, akár más katona is keresztül ment, hogy volt az, amikor persze fel se tevődött ez a probléma, a tisztesség és a becsület ezt úgy kívánta, hogy amikor őt besorolták, akkor besorolták, kellett menni, híva haza. De ahogy észrevette, hogy a haza már mintha nem szeretne. Tehát mintha minket ott szétszórtak mit tudom én mi a fronton, már nem volt ellátás, már nem volt rend, már nem volt egy csomó minden, és akkor ebből neki az jött le, hogy mi már katonák, magyar katonaként már nem vagyunk annyira fontosak. Nem vagyunk annyira fontosak, és akkor nagyon sok pillanat van, amikor meg kellett vívják a katonához nem illő harcaikat. Tehát például az, amit édesapám nagyon nem szeretett különben, és ezt elmondta nekem személyesen, hogy megérkeztek egy akármilyen faluba, nem volt semmilyen ellátás, és akkor kellett rovancsolni. Tehát akkor el kellett venni az ott lakóktól a kenyeret, mit tudom én, mindent, hogy a katonákat tudják megetetni, hogy a lovaknak tudjanak szénát adni, és így tovább. És el kellett venni. Hát nyilván, hogy nem örvendett senki. De ez rajta keresztül ment. Tehát ő volt úgymond az a tiszt, aki kiadta ezt a parancsot. És ő ezt úgy hordozta magába, hogy ezt én se szeretném azért. És számomra az is kiderült, hogy a német hadsereg ugye nem egyformán voltak kezelve. Igen. És hogy a szószoros értelemben a magyar hadsereg félt a németektől, tehát az SS tisztektől, főleg az SS csapatoktól, tehát ő fogalmazott ilyeneket is meg, ugye amikor már az volt a kérdés, hogy nem az volt a kérdés, hogy akkor fogságba esnek, hanem milyen fogságba esnek, hogy amerikai vagy orosz, tehát ez a két lehetőség volt, és akkor nem is attól tartott, hogy akkor most amerikai vagy orosz fogságba fog kerülni, hanem az, hogy a szembejövő menekülő német csapatok, az SS tisztek, hogy akkor hogy fogják őket ugye úgymond fogadni, vagy éppen hogy mennek majd keresztül rajtuk, hogy talán ők tőlük féltek a legjobban, és nem féltek, inkább azt mondom, tartottak attól, hogy mi várhat rájuk ez a bizonytalanság. Igen, mert hát ugye 1945-ben már úgy alakult, hogy lényegében a magyar tisztek nem adhattak ki parancsot anélkül, hogy illetve hogy ne kérdezték volna, a német parancsnokok adták a parancsot a magyar tiszteknek, és olyan nem volt, hogy más csinálsz, mert ha nem az orosz, akkor a német lőtte főbe az illető tisztet, aki a német parancsot megtagadta. A tisztikaron belül is a magyar magasrangú tisztek és a kisebb beosztású, kisebb rangú tisztek között óriási volt a távolság. Tehát a magyar magasrangú tisztek azok hát olyan hogy mondjam, olyan régies úri családokból származó, agyonplecsnizett tisztek voltak, akik egy bizonyos szinten lenézték a saját katonáikat. Amikor ő bekerült a Stockeralói táborba, akkor ő legénységként, katonaként került be, hiszen úgymond őt félretették egy adott pillanatban, meg lefokozták, mert nem állt be a nyilasok közé, és nem tette fel az esküt a nyilasok. A könyvben utal különben, igen. A naplóban utal erre, ugyanis akkor, amikor Szamesiék átveszik a hatalmat, akkor a tiszteket újra feleskedik. Tehát, és akkor nem csak ő, még elég sokan nem vállalták és nem tették le az esküt, és akkor ezeket a tiszteket úgymond itt úgy szerepel, hogy leadták őket.
Ez azt jelenti, hogy úgy adták le őket, édesapám majd mesélte, hogy lefegyverezték, elsősorban lefegyverezték, elvették a pisztolyát, ennyi volt. Elvették a pisztolyát, és akkor ők bekerültek egy külön nyilvántartásba, és akkor onnan már megszűntek tiszteknek lenni. De ez volt a szerencséje. Igen, ez volt a szerencséje, mert így került a stokkeráui táborba, mint legénység. Ugye ott a tiszteket összegyűjtötték, és nagyon sokat vagy hadbíróság elé, vagy pedig egyszerűen csak lelőtték, és neki volt olyan társ, aki mondjuk korábban kikerült a táborból, és őket meg azonnal vitték az orosz lágerekbe, szóval hogy nagyon sok szerencse kellett neki ahhoz, hogy túlélje. Valami baróti történet nincs? Baróti történet, azt kell mondanom, hogy Baróton ugye édesapám volt az igazgató, és édesanyám még akkor létező fél évvel került ide Barótra, de ők hogy ismerkedtek meg? Ők úgy ismerkedtek meg, hogy édesapám imádta a klasszikus muzsikát, és diákkorától csellózott. Ahogy Barótra megérkeztek ide, akkor az első dolga az volt, hogy egy szimfonikus zenekart szerveztek. És elmondom, hogy azért lehet, sok mindent lehet csinálni. Probléma volt akkor is a fűtés például. Probléma volt a fűtés. És csak nem azért mondom, hanem rögtön a háború után. És képesek voltak minden héten 2-szer vagy 3-szor elmenni gyakorolni, de azt nem tudták megcsinálni, másképp mindenki a hóna alatt hozott egy hasábfát. És begyújtottak és akkor meleg lett, és akkor tudtak gyakorolni. És akkor ott, hát a csellózás, azt úgy kell elképzelni, hogy egész idős koráig, tehát miután meghalt, utána adtuk el a csellót. Mikor olyan lelki válságban volt, akkor elővette a csellót, és akkor játszott egy kicsit. Édesanyám viszont zongorázott is énekelt. És akkor úgy összeillettek ezek a dolgok, tehát végül is a kultúra hozta őket először össze, úgyhogy így. Igen, mert a nagymamáról azért azt kell tudni, nagymamáról, hogy ő kacérkodott a színészettel, színházzal, és amikor Sepsiszentgyörgyön létrejött a Népszínház, akkor bizony, hogy ő a Csárdás királynőben játszotta a Szilviát. És amikor én bejutottam a Színművészeti Egyetemre, akkor nagyon boldog volt, mert azt mondta, hogy hát ugyan egy generációt ugrott a történet, de hogy mégsem veszett el a színészi vér a családban, és ennek köszönhetően nagyon-nagyon boldog volt.